Miért fontos a loggolás, illetve a megfelelő metrikák és a hozzá kapcsolódó alertek kialakítása egy mai modern production környezetben? Mindenkinek megvan az a történet, ugye, amikor feltelepítünk egy szervert, szépen beállítjuk, minden fut rendesen, és mondjuk 1 vagy 2 év múlva valami furcsa helyzetet produkál, hirtelen nem tudjuk mi a helyzet, utána megvizsgáljuk, és kiderül, hogy disk full van. Ugyebár ha manuálisan kell ellenőrizni egy szervernek az állapotát, akkor abban biztos, hogy hiba lesz. Ezért mindenképpen automata ellenőrzések kellenek, automata metrikák és automatikus alertek. Ezeket a mai modern DevOps-os toolokkal már nagyon könnyen biztosítani lehet, és az egésznél jellemző a proaktivitás, tehát mielőtt a hiba bekövetkezne, előtte már szépen tudjuk mondani, hogy itt valami gond lesz, lépjünk időben. A vezetők amúgy is szeretik ezt a proaktivitás dolgot, úgyhogy nyugodtan tolhatjátok nekik ezzel, hogy főnök, ezért van rá szükségünk, mert így meg tudjuk előzni a bajt. Kezdjük először az alertekkel. Ha van metrikánk a rendszerről, akkor azokra nagyon könnyen tudunk a határértékekre, a kritikus értékekre alerteket rakni. Mire gondolok? Ott van például a CPU foglaltság, a disk space, illetve a felhasznált memória mértéke. Amikor ezek elérnek egy bizonyos szintet, akkor mindenképpen kérje róla egy alertet, hogy ennek megfelelően tudják cselekedni. Tehát a disk space mondjuk a 20% alá esik, akkor üzenet, és akkor tudod, hogy mit kell tenned. Egy ilyen fizikai hardware, vagy egy node, egy VPS esetén megvan azért az 5-6 paraméter, amire figyelned kell, a CPU, a memória, a disk terület, illetve nagyon fontos a disk sebesség, valamint a disk queue length, az, hogy mennyi várakozó feladat van még a disknek, hogyha ez nagyon felugrik, akkor disk sebességben problémád van, illetve esetleg a network sebességet is figyelni lehet, hogy mennyire van túlterhelve a rendszer, vagy nem. Ezek voltak az úgynevezett hardware technikai metrikák, viszont az alkalmazásra szintén lehet metrikákat rakni, ezek az üzleti logikával kapcsolatosak általában. Ezeket a metrikákat már mindenkinek önállóan kell kitalálni, hogy az üzleti szempontból mi az a fontos, pénzügyi esetleg, vagy bármilyen más. Mondok egy példát, és megértitek, mire gondolok. Például van egy webshopod, és arra teszel egy metrikát, hogy mennyi a csomagolás alatt álló, ki nem szállított csomagok száma. Mondjuk ez 10 vagy 15, az azt jelenti, hogy nagyon sokkal nem vagytok elkészülve, akkor erre kell egy figyelmeztetés. Amit a vezetőnek mindenképpen figyelnie kell, és mivel ő is proaktív, ezért neki is tenni kell ebben az esetben valamit, megfelelően menedzseri a szituációt ebben az esetben. Ha le nincs ilyen paramétere, akkor nem tud mit tenni. Szóval gondoljátok végig az üzleti logikát, hogy mi az, ami nektek fontos, pénzügyi mutató alá vagy fölé ment valaminek, akkor cselekednetek kell. Ezek az üzleti metrikák, de egy alkalmazásra rakhatsz technikai metrikát is, ami ugyanolyan fontos. Például az exceptionok száma, vagy valamilyen külső rendszer elérési ideje. Ha van külső API, amit hívsz, és az 4-5 másodperc után reagál, akkor szintén jó, ha van egy alertet, hogy nézzél utána, hogy mi van a külső rendszerre. Tehát ezeket a metrikákat, ha belerakod az alkalmazásba, akkor nagyon szép figyelmeztetési rendszert tudsz képíteni, és a megfelelő emberek megint csak proaktívan tudnak előtte reagálni, mielőtt az egész baj bekövetkezne. Az alkalmazásoknál van még egy nagyon fontos dolog, amit be kell vezetned, az úgynevezett health check, az, hogy ellenőrzi a rendszer, hogy mennyire egészséges-e. Ez főként konténerizált környezetben fontos, de sima web alkalmazásnál is meg lehet tenni. Konténerizált környezetben van egy olyan endpointunk, hogy health check, mondjuk egy ilyen API endpoint, ha azt meghívod, annak okét kell visszaadnia. Ha bármilyen hiba van egy ellenőrzés közben, akkor egyszerűen visszaad egy hibát, és a futtató rendszer, a Container Orchestrator, Kubernetes vagy a Docker, szóval melynek megfelelően tud reagálni, hogy ezt a konténert már nem is tekinti egészségesnek, próbálja a másikat futtatni. Mire gondolok? Egy alkalmazásnál például nagyon fontos, hogy az adatbázist el tudja érni. A megfelelő connection string ott van, és ez érvényes. Tehát amikor van egy ilyen health check endpointod, akkor az annyit csinál, hogy ellenőrzi, hogy van-e connection string, illetve a connection string mögött az adatbázis elérés az érvényes. Nem kell nagy varázslatra gondolni, csak beleraksz annyit, hogy valamelyik táblából lekérdezel egy rekordot. Ha ez a dolog lefut, akkor az adatbázis kapcsolatod egészséges, és jelentheted, hogy egészséges a konténer. De természetesen ide, ha más rendszereid is vannak, például külső rendszer, akkor minden olyan fontos részt tegyél bele ebbe a health checkbe, ami neked az alkalmazás szempontjából lényeges, és akkor minősítsd egészséges a konténert, ha ez mindegyik teljesül. Következő nagy
fejezet a loggolás. A loggolás sokak szerint csak annyi, hogy nyomunk egy konzol logot vagy egy debug write line-t, fejlesztés közben nem. Ez nagy tévedés. A loggolás termelési környezetben szinte még fontosabb. Ott szintén megint lehetünk proaktívak. Mielőtt jelentkezne a nagy crash, előtte mi már tudhatunk róla, hogy gond van a rendszerben. Hogy ez így legyen, néhány nagyon fontos szabályt be kell tartanunk. Az első és legfontosabb a log level megfelelő használata. Tehát valami hilli-hulli kis információt azt nem írunk error vagy warning szinttel. Fordítva is igaz, ha valami fontosabb dolog van, azt nem information logba rakjuk ki. Ha ezek megvannak, akkor nagyon könnyen tudsz alerteket beállítani arra, hogyha error vagy warning szintű hibád van, akkor jelezzen a megfelelő embernek, és akkor már tudsz cselekedni, mielőtt összedőlne az egész. Miért fontos ez? Tudod jól, hogy a felhasználó nem fog minden hibát bejelenteni. Egyrészt észre sem veszi, másrészt lusta írni, amúgy se tudja, hogy hova kell. A lényeg az, hogyha történik egy súlyosabb hiba a rendszerben, arra mindenképpen loggolás kell, és a loggolásra pedig üzenet kell. Szintén be lehet állítani, hogy warning szint esetén valami másfajta üzenetet küldjön, vagy kevesebb embernek, de lehet az, hogy error esetén már több embernek küld egy figyelmeztetés, hogy gyertek, azonnal csináljátok valamit. Ha bekövetkezik egy ilyen error, akkor már tudsz reagálni, a fejlesztőket rá tudod irányítani, hogy nézzétek meg, mert itt van egy ilyen probléma. Így még tudsz azelőtt reagálni, mielőtt ez nagyobb mértékben érinteni a felhasználóidat. Éles környezetben a loglevelt illik warningon tartani, tehát csak a fontos üzenetek kerüljenek a logba. Amikor valami problémád van, akkor átkapcsolhatod egy alacsonyabb szintre, mondjuk egy infóra vagy egy debugra, és akkor meg tudod nézni, hogy pontosan mi történik, de lehetőség szerint csak a legfontosabb dolgok legyenek a logfájba, böngészned kell, akkor nem kell átrágnod az egészen magad. Loggolásnál a több célpont alkalmazása szintén szükséges, tehát általában a teljes logot kiírod valahová, vagy DB-be, vagy egy fájba, illetve a fontosabbakat, a warning vagy az error szintűeket, azt egy különbe írod, és ha azt kell nézned, akkor ott van a szemed előtt a legfontosabb, amivel foglalkoznod kell. Remélem hasznos volt ez a kis összefoglaló. DevOps-osként mindenképpen figyelned kell ezekre, hiszen az egyik fő feladatod ez a futó rendszerek monitorozása és simogatása. Használd ezeket, ott ez a tudás mindenképpen hasznos lesz.